Sziasztok! Partics Péter vagyok, a Laserharc.hu csapatának vezetője. Nekem jutott a megtisztelő feladat, hogy kipróbáljam a magyar fejlesztésű lézerfegyvert, a Raptort. A következő pár percben a tesztelésen tapasztaltakról láthattuk egy összefoglalót. Mint az látható, szembetűnő különbség az eddigi fegyverekkel szemben, hogy azok fejérzékelő egy vezetékkel voltak a fegyverhez csatlakoztatva, míg a Raptor esetében erre nincs szükség, ugyanis rádiókapcsolattal kommunikálnak az eszközök, így azok nem akadnak bele a játék során a tereptárgyakba, így a műszaki meghibásodástól sem kell tartani. A Raptor egy rendkívül fejlett optikával van felszerelve, így a lőtávolsága teljes napsütésben is meghaladja a 200 métert. Számos technikai újítást alkalmaztak a fegyverfejlesztői, mint például a találati visszajelzést, amely 120 méter távolságig működik. A fegyver bekapcsolásakor, illetve a fejérzékelő bekapcsolásakor megtudhatjuk az akkumulátorok aktuális töltöttségét. A fejérzékelő esetében a ledek villogásával lehet leellenőrizni, míg a fegyvernél a bekapcsolást követően a kijelzőn lehet leolvasni a töltöttségi szintet. A fegyver tesztelése során szembetűnő volt, hogy a fejlesztők abszolút szem előtt tartották az ergonómiát, így egy rendkívül jó fogású, teljesen testhez álló, minden helyzetben praktikusnak bizonyuló puskát alkottak. A váltámasz mérete abszolút ideális szinte bármilyen testalkatú játékosnak. Az irányzékot kellően kiemelték az optika síkjából, így bármilyen célzó berendezéssel el lehet látni a fegyvert. A játékosok kérdéses fizikumát szem előtt tartva a fegyvert úgy tervezték, hogy súlya minimális legyen. A fegyvert a fejlesztők ellátták egy érzékelő egységgel, így nem csak a fejre helyezett érzékelők veszik a találatokat, hanem maga a fegyver is. Ennek a plusz érzékelőnek a bevezetésével sikerült elérni, hogy az egész emberi testen vegye a találatokat a rendszer. Számomra külön öröm volt, hogy azt tapasztaltam, hogy ha a játékos mellé lövök, akkor azt már nem érzékelik a szenzorok, így meglehetősen valósághűre sikerült a Raptor. Rendkívül praktikussá teszi a fegyvert, hogy a markolat alján található nyíláson át cserélhetővé tették az akkumulátorokat, amelyek a fegyvert működtetik. Így akkor sincs vész, ha játék előtt elfelejtett feltölteni az akkumulátorokat, könnyedén ki tudod cserélni akár bevetés közben is. Az akkumulátorok töltését kétféleképpen lehet megoldani. A fegyver kibekapcsolóján keresztül, illetve ha több akkumulátort szeretnél egyszerre tölteni, kiveszed a házból őket, és egy hagyományos töltő segítségével szintén megoldható a töltés. A játék során kétféleképpen győződhetünk meg arról, hogy találatot adtunk. Egyfelől látható, hogy az ellenfél fejérzékelőjén kivillannak a piros ledek, másrészt a saját fegyverem egy speciális hangeffektel jelzi, hogy eltaláltam a célom. A fegyverhez tartozó számítógépes szoftverben olyan érdekes funkciók rejtőznek, mint a hangválasztás. Az előre felprogramozott hangminták közül lehet majd választani, hogy milyen legyen a visszajelzés, a kapott találat vagy akár a lövés hangja. A képen látható kezelőfelület csupán a prototípus esetében csupasz. A széria változatokon itt egy fóliával lesz ellátva a fegyver, mely segítségével 100%-ig cseppállóvá válik a puska. Kedvencem a Raptoron a gránátvető funkció, ezt egy nyomógomb segítségével élesíthetjük, mely az első markolat fölött található. Egy könnyed új mozdulattal elérhető. A gomb megnyomása után a fegyver egy speciális hanggal jelzi, hogy átváltott a gránátvetőre. Hatótávolsága jóval kisebb, mint a normál lövésé, mindössze 30 méter, de sokkal nagyobb területen sebez, szinte célzás nélkül, úgymond csípőből tüzelvéssel található az ellen. A szoftver segítségével be lehet állítani minden tulajdonságát, például sebzési érték, hatótávolság, kilőhető gránátok száma és a többi.